megadom. Adjál neki, tegyél rá kennyed! És ez nem fesírkod? Nyugodtan, hát nem felülsz benne. Hát, hoztál nylon zacskót? Figyelj, egyébként tényleg, amikor megvettük a izénket, a Ford Escortunkat, 1.6-os első önálló autó, nagyon örültünk neki, de irgalmatlan mocskos volt, és télvíz idején nekiálltam kitakarítani, és utána 3 hétig nem lehetett csak nylonra ülni az autóban, annyira vizes volt. De most nem lesz annyira. Ez jobban szárad. Igen, egy picit meggyőzőbb a másik oldal. Juli, cseréljük át a széket.